Szolnoki Kilián és a Kaposvári Dózsa csapatok közötti küzdelem eredménye 8-6 a Szolnoki Kilián javára. Segédpontok aránya 40-15. Figyelmet kérünk! Szíves megértéseket kérjük az elektromos szolgáltatás hiányosságai miatt a versenyt az 1-es és a 1-es és 3-as számú szőnyegen szüneteltetjük. Sorba, Antti, sorba! Nagyon jó! A négyes félőben a Szolnok és a Kilián csapat mérkőzik. Szolnok csapat 60-tól 20-as lóban.